Magyarország pár éve a harmadik legnagyobb pulykafogyasztó nemzet volt a világon, Izrael és az Egyesült Államok után. Jelenleg Európában az elsők között vagyunk a pulykahúsfogyasztásban, amely megötszöröződött a 90-es évek óta hazánkban. Ez nagymértékben köszönhető a piacvezető Szarvasi Gallikop Pulykafeldolgozó Zrt-nek. A hazai pulykaágazat legnagyobb szereplőjének termékkínálata több száz különböző termékből áll. A széles kínálat legnépszerűbb termékei közé tartozik a körös pulykamelsonka, a Natura pulykamelfilé, a nagymama májasa, a pulyka frankfurti virsli, a főtt, pácolt füstölt pulykamell, valamint a valódi pulykamell. A következő pár percben a termékek mögött álló vállalat működését mutatjuk be. A 85%-ban magyar tulajdonban lévő Gallikop 1989-ben zöldmezős beruházásként alakult. A cég, mint minden figyelemre méltó szereplője egy gazdaságnak, rengeteg fejlődésen ment keresztül. Az eleinte kizárólag vágóhídként működő társaság folyamatosan szélesítette tevékenységi körét, amelynek eredményeként mára az ország egyik legnagyobb zártrendszerű pulykahústermelő integrációjával rendelkezik, és a munkafolyamat minden lépését ellenőrizni tudja, az oltól az asztalig. A speciális baromfitakarmány előállításától, a pulyka felnevelésén, feldolgozásán és csomagolásán át egészen a végtermék piacra kerüléséig, garantálva ezzel az Európai Uniós élelmiszerbiztonsági szempontok érvényesülését és a kiváló termékminőséget. Nézzük, mit is jelent ez valójában. A zárt integráció első állomásai a keltető és a hízlaló. A keltetőben, amely rendkívül magas biztonsági szabályok szerint működik, évente 3,6 millió tojásból kelnek ki a pulykák, amelyek saját törzsállományból kerülnek ki. A hízlalóban a tojókat 14, a bakpulykákat 20 hétig nevelik. A speciális takarmányt kapnak. A Gallikop saját fejlesztésű Premix és Tamix takarmánnyal táplálja a pulykákat. 1994-ben takarmánykeverőt vásárolt annak érdekében, hogy biztonsági és minőségi megfontolásból még a takarmányozást is felügyelni tudja. A pulykák hízlalásához felhasznált takarmány kukoricából, búzából és szójadarából áll, amelyből évente 66 000 tonnát állít elő a cég. A pulykák útja a hízlalóból az üzembe vezet. Itt a vágás után megkezdődik a minőségi hús előállítása, feldolgozása. A feldolgozó üzem 1996-ban kezdte meg működését, amely 1999-ben panírozó üzemmel bővült. Ezt 2001-ben továbbfejlesztették. 2011-ben pedig egy készresütő vonallal egészült ki ez az üzemrész. Itt készülnek az otthoni főzés megkönnyítő panírozott finomságok. Ezekből évente 4600 tonna készül. Ugyancsak a készítménygyártó üzemrészben történik az olyan népszerű termékek előállítása, mint az elmentes párizsi, a nagymama májasa, vagy épp a körös pulykamelsonka. A pulykavirslit, sonkát és párizsit gyártó üzemrészben történik a pácolás, fűszerezés, töltés, aprítás, füstölés, főzés és hőkezelés. Az itt elkészült termékek a szeletelő csomagolóba kerülnek, ahol informatív, a fogyasztókat segítő csomagolást kapnak. Ezután a termékek a késztermék raktárba kerülnek. A friss és fagyasztott húsok, mint a Natura filézett pulykamell, vagy a jó levesek alapanyagát jelentő pulykanyak, a szeletelés után a csomagoló üzemrészben kapják meg végleges formájukat. Több hús vákuumcsomagolást kap. A friss és fagyasztott húsok a hűtőházba kerülnek. A Gallikop csökkentve saját működése jelentette környezeti terhelést 2003-ban saját vízbázist alakított ki, ezzel tehermentesítve Szarvasváros víz- és csatornahálózatát. Most egy dzsungelben sétálunk. Nem is gondolnánk, hogy ez egy biológiai szennyvíztisztító, amelyet 2007-ben hozott létre a cég. A technológia különlegessége az, hogy a reaktorokba ültetett gyökérzet gazdag ökoszisztéma számára teremt életteret, így a biodiverzitás lehetőségeit maximálisan kihasználva létrejön az öntisztulás. A megtisztított szennyvizet főként öntözésre használja a vállalat. Ezt követte 2011-ben a biogázüzem, amely innen 4 kilométerre Szarvas külterületén található. A biogázüzemben a Gallikop működése során keletkező nyersanyag-hulladékot környezetbarát módon dolgozzák fel, amely révén egyebek mellett áramot és hőenergiát termelnek. A Gallikop termékeinek megbízhatóságát és magas minőségét az garantálja, hogy minden folyamatot maga végez. Mindezt hazánkban.
A magyar tulajdonú vállalat magyar alapanyagot és takarmányt használ fel. Magyarországon végzi a gyártást, és több mint 900 embernek biztosít munkát hazánkban. Amennyire piacvezető a Gallikop Magyarországon, olyannyira erős az export tevékenysége is. Legyen szó Hongkongról, Oroszországról, Dél-Afrikáról, Angliáról, Portugáliáról, Franciaországról, vagy épp a szomszédos Romániáról. Minden nap azért dolgozunk, hogy a Gallikop az egészséges, finom és megbízható pulykahúst jelentse az ön számára.